Így rögtön az első videóban azzal kezdenénk, hogy nem vagyunk kis kisik. Én Máté vagyok, csak viccben írtuk be. Én vagyok Johanna, ő meg mondta Máté. Ezekben a videókban, amiket mi fogunk csinálni, azt szeretnénk kérni, hogy írjatok lájkot, vagy lájkoljatok minket, írjatok kommentet, és természetesen írjatok kérdéseket, és megpróbálunk rá válaszolni. És ne hagyjatok dislike-okat! Nem. Azt szeretnénk kérni, hogyha ezeket csináljátok, akkor nagyon sok videót fogunk csinálni. Csak az kell, hogy ide ti is csináljátok. Ebben a videóban ennyi lenne, de megvédjük, hogy lesz több is. Köszönjük szépen! Ja, és még annyi, hogy én fogom nyújtani a játék részét, szórakoztatás, mi fogjuk ketten nyújtani a zenét, és ő pedig a híreket. Igen. Egy kicsit vicces hírek lesznek, tehát egyáltalán ne vegyétek komolyan, mert nem csak poénból. Például ilyen, Miley Cyrusnak letört a nyelve, mert túl sokszor csinálta ezt. És hát és ennyi. Na, reméljük, hogy lájkoltok minket. Ennyi. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek. Várjuk tovább.